Második András. Keresztes hadjárat. András idővel eleget tett apjától örökölt fogadalmának, a Szentföldre indult. Az egyetlen magyar részvétellel lezajlott keresztes hadjárat az 5. volt a sorban, és az egyik legjobban szervezett. A 4. során a keresztesek például el se jutottak a Szentföldig, hanem feldúlták Bizáncot, illetve a francia lovagok Velence bíztatására elfoglalták a Magyar Királyságtól Zárát. 1217-ben mintegy 2-3 ezer fős magyar sereg hagyta el az Adria partjait. A nagyobb létszámnak nem csak anyagi korlátai voltak, egy-egy hajó csupán 500 katona és 150 ló szállítását bírta el. Második Andrásnak így is igen sokba került a velencei hajók bérlése. Lemondott Zárára vonatkozó igényeiről. Az útnak induló magyar seregben szolgált egy Makó nevű vitéz, aki még magyar földön úgy felöntött a garatra, hogy amikor Spalátóba értek, azt hitte már Jeruzsálemben vannak. Innen ered a mondás, messze van, mint Makó Jeruzsálemtől. A magyar sereg Spalátóból Ciprus érintésével mintegy 20 nap alatt hajózott a Szentföldre. Második András tekintélyét bizonyítja, hogy az első haditanácsot az ő sátrában tartották meg, a hadjárat fővezére azonban János jeruzsálemi király lehetett. A magyarok a kor szokásainak megfelelően teljesítették zarándok fogadalmukat, olyan helyeken jártak, mint Kafarnaum, ahol Jézus több csodát is művelt, valamint megfürödtek a Jordán vizében, ahol Jézus megkeresztelkedett. Az első felderítő hadjáratokban, például Bejszán városának elfoglalásában a magyar király is részt vett. Az arab források bátor és kiváló harcosként jellemezték. A hadjárat során a magyarok tanulmányozták a lovas és gyalogos egységek kombinatív alkalmazását, megtapasztalták a számszeri jászok nagy hasznát, és feltérképezték a szentföldi várrendszert. András adományokkal támogatta Crac de Chevalier és Marga várának építését. Ezután a keresztesek egy része ostrom alá vette a Táborhegyi erődöt és Böfó várát, de a magyarok vélhetően ezeknek csak az előkészítésében vettek részt. A szentföldi kereszteseket nem fenyegette akkor semmilyen komolyabb veszély, viszont a rendelkezésre álló hadak elégtelenek voltak komolyabb hadjáratra a szaracénok ellen, már csak azért is, mert a rajnai fríz seregek késlekedtek. A király néhány hónap után ezért helyesen úgy vélte, hogy miután megerősítették a keresztes jelenlétet a Szentföldön, nincs már rájuk szükség. Kivételes módon szárazföldön több ezer kilométeren keresztül vezette haza seregét úgy, hogy nem érték nagyobb veszteségek, és biztosítani tudta emberei ellátását. Egész hazaúton sikeres diplomáciai munkát végzett, amit gyermekei eljegyzései bizonyítanak. Leó örmény király leányát András herceggel jegyezte el, a níceai görög császár leányát Máriát Béla fiával, Mária leányát pedig II. Iván bolgár cárral. Az uralkodók és egyházi elöljárók között teljesen átlagos hosszúságú időt töltött a Szentföldön második András. Második Frigyes, német-római császár például 1215-ben felvette a keresztet, ám nem ment el a Szentföldre. A környező népek részvétele a keresztes hadjáratokban lényegében elhanyagolható volt, de egyébként is csak a lovagrendek vezetői és Jeruzsálem királya voltak végig jelen egy ilyen hadjáraton. Irreális az utókor részéről az az elvárás az egyetlen magyar királlyal szemben, aki szentföldi hadjáratra ment, hogy miért nem foglalta vissza a Szentföldet, vagy győzte le a főerőket. A magyar hadjárat ugyanakkor bizonyítja hazánk teljes beilleszkedését a keresztény államok körében.